Sziasztok, Anthony Évi vagyok, folytatom a videót. Az előző videóban megígértem, hogy ugyebár a szemek szájhímzését fogom megmutatni, most akkor következzen ez. Fontos megnézni, hogy hol volt a jelölő, és abból kiindulni. Itt volt nekem a jelölő, csak én már ugyebár kihúztam, tehát itt jött végig. És ezt is érdemes figyelembe venni, hogy meglegyen az egyforma távolság, mert ugye a sorok, ahogy következnek, így biztos, hogy oda fog esni, ahova kell. A mintában leírtak szerint a 7.-8. sor közé fog illeszkedni, ahova betettem a dombostűket, ez a szemeknek a csúcsa, innen fogjuk ölteni a két irányba a szemet. Tehát a 7.-8. sor között van a gombostű, és fontos megnézni, hogy a két szaporítás sortól, tehát a szaporítás nem számolva, két szemre tőle. Tehát itt a szaporítás és két szem. És akkor itt a másik szaporítás és szintén két szem. És ez így nézve pedig a 7.-8. sor között van. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 benne, és az a 8. Tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és az a 8. és közötte van. Jó, így induljunk ki. Én úgy készítettem, hogy a hátuljából szúrtam át, és akkor itt egy olyan helyre, ahol majd könnyű lesz át csomót tenni, tehát ahol majd megvan egy kis luk, majd azt eligazítjuk a végén. Jó? És az egyik gombostűnél jövök ki. Lehetséges, hogy segítség lenne, hogyha közelebb hoznám a képet. Egy pillanat. Oké. Jó. Tehát kijöttem akkor itt a gombostűnél, tehát ilyenkor már ki is húzhatom. Oké. És fontos az ív, most át is húzom, fontos az ív, hogy hogyan öltjük. Picit visszahúzom, mert ilyenkor tömőanyag kijöhet, tehát ha visszább húzom egy picit, akkor ott vissza illeszkedik. Jó? És akkor most az fontos, hogy van az ív. Azt akarom megmutatni, hogy ugye ez egy picit keskenyebb ív, mint hogyha mondjuk így ölteném. Persze sokféle verzió létezik, hogy neked hogy tetszik. Azt szeretném megmutatni, hogy én hogy készítettem. Egy picit így ívesen, tehát hogyha itt megnézzük, keresztül mentem azon a szemen, és a következő szem csücskébe öltök. Tehát ezen a szemen keresztül mentem, és ennek a szemnek ide a csücskébe öltök. Majd itt jövök ki, ahol kezdtem. Tehát így. Jó, így meg is tudod állítani, és akkor jobban átnézed, hogy hol tartasz. Jó, ha megvan, akkor áthúzni. Így. Ez a rész az ilyen, egy picit feszesebbre éleszteni. És ugyanilyen ív mentén, ugye a másik oldalon, azt is itt is megmutatom akkor, hogy jól látszik, hogy itt is ezen a szemen végül is átmentem, és a következőnek az aljába mentem. Jó, tehát itt is akkor két szem távolság, ezen átmegy, és ennek ide az aljába ölt. Oké, elakadt a fonalam, tehát itt és ennek itt az aljába öltök. És ez majd így befejeződik, hogyha behúzom, és itt fogom kibújtatni a tűt a másik gombostűnél. Tehát itt óvatosan átjövök ide a másik oldalra. Most a gombostűt egy picit, igen, tehát látjátok, remélem. Jó, tehát itt bökök ki vele, és kihúzom a gombostűt. Jó, oké. És akkor így látszik, hogy illeszkedik itt a fonal. Így, és akkor egy picit itt meg lehet igazítani, hogy a szeme csúcsai jó helyre menjenek, és akkor meghúzom egy picit, és látjátok, hogy igencsak hasonló. Teljesen egyforma nem lesz, mert ugye a leöltött szemekre igazodik, az pedig nem mindig teljesen egyforma, de nagyon hasonlít, tehát én úgy gondolom, hogy jó lesz. És akkor ugyanitt, vagy ugyanígy itt is a belső irányba két szemre és
ennek az aljába öltöm, tehát ennek a fordítottja, tehát akkor tulajdonképpen a tetejét is mondhatom, és akkor az így, látszódik remélem, és akkor megint a csücskébe öltök, ahonnan indultam, ott bújtatom ki a tűt, így már jobban látszódik, fényes a tű. Jó, és akkor az a lényeg, hogy ezt az ívet lássátok, és akkor meg lesz. És akkor itt pedig, ugye szélesebben áthúzom, ugyebár ezen a szemen, és annak a felső csücskébe fogunk szórni. Jó. Most pedig, mielőtt befejezem, persze érdemes lett volna kijelölni a szájat. Az is 7 és 8. sor között van, és ott is figyelni kell a szaporításokat. Azt mondja, hogy először is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. sor között megjelöljük, és összesen 7 szemen át fogjuk ezt tölteni, tehát azt is kiszámoljuk. Akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tehát a két szaporítás közötti rész. Jó, ez lesz a száj két csücske. Akkor innen már vissza tudok ölteni. Ezt lehet, hogy érdemes előtte beleszúrni, de semmi gond, csak most. Itt az a lényeg itt is, hogy a két szaporítás között vagyunk, de ha kiszámolod a két szaporítás között, a 7 és 8. sor között pont 7 szem van, ami a két szaporítás közé esik, és akkor így középen lesz pont. Ezért fontos, hogy itt is úgy nézd, és akkor pont szimmetrikus lesz. Itt most az egyik gombos tűfeje nagyobb, mint a másik, azért nem pont egyformának néz ki. Na, tehát menjünk akkor oda a gombos tűhöz. És ki is dugjuk. Jó, tehát a szeme az meg is lett, egy picit meghúzom, és akkor már meg is van. Itt úgy érdemes eltenni a száját. Először az egyenes részt szeretném mutatni, tehát itt ezt a részt, ami így helyezkedik el. És igazából ez a szaporításba öltés, tehát ott voltak a gombos tűk, tehát a szaporítás között helyezkedik el, csak lehet, hogy rosszul fogalmaztam. Jó, tehát akkor ide bele középre, tehát a két gombos tű közötti rész nagyjából a közepébe, de páratlan szám, úgyhogy teljesen nem középen lesz, fogok ölteni, tehát a gombos tűhöz értem, oda beleöltöttem, és itt most középre húzok egy részt, a másik gombos tűhöz, ezt kiveszem, és most már, ha itt beleöltöttem, akkor ezt is kivehetem. Jó. Így, tehát a szájnak az egyik része megvan, most visszaöltök ide, így, és ott bújok ki a szájnak az elejénél. Itt bújtam ki. Jó, ha eddig megvan, akkor áthúzom. Ez itt látszik, hogy itt egy egyenesebb rész. Azért érdemes kétszer ölteni ezt a részt, mert ha csak így végighúzom, akkor nagyon leföl fog mozogni az a rész. Itt pedig a beszórt rész itt van, tehát most itt vagyok, itt, és itt ugyanazon az íven, ahogy a sor jött, a szemek közötti rész, tehát a 7-8. sor között, tehát a beszúráshoz képest 2x-et öltök át. Azt mondja, hogy 1, 2, tehát ide. Jó, és ott jövök ki, ahol a másik kis mosoly rész következik majd. Tehát itt jövök ki vele. Így. Jó, ezt eligazítom, hogy ne keveredjen össze belül se a fonal. Szépen áthúzom, megigazítom, és itt ezen a részen ugyanúgy két szemet jövök fel, és ugyanúgy a két sor között, tehát ide fogok ölteni. Jó, mivel meg is van minden,
ezért hátul fogok csatlakozni, ahol majd megkötöm a fonalat. Tehát oda beleszúrok, és most már hátul jövök ki vele. Így fontos, hogy ne a fonal szálai között jöjjek ki, mert akkor nehéz nagyon megcsomózni, vagy akár lehetetlenné is válhat. És akkor szépen behúzódik. Jó, most beleszúrom a tűmet ide a párnába, tűpárnába, és akkor megigazítjuk. Feszesebb legyen. Jó, minden elég feszesnek tűnik, szerintem nagyon jól dolgoztam. 2 kis napocskával, most már csak annyi a dolgom, hogy megkötöm itt hátul. Én úgy szoktam, hogy ilyenkor elvágom egy picit hosszabbra, hogy meg tudjam kötni, és akkor ugyebár teszek egy pár csomót, ez még csak egy húzás volt, ez az első csomó, és még egyet legalább. Jó, lehet többet is, mondjuk most még egyet, hogy biztosan ne bomoljon ki. És akkor én ezt ilyenkor még rövidebbre szoktam vágni, hogy könnyebb legyen behúzni ide a napocska testbe a fonalat, és akkor horgoló tűvel szépen benyúlok valahol, mondjuk itt benyúlok oda bújok a horgoló tűvel, itt kibújtattam, és szépen behúzom. Jó, ha nem sikerül, akkor megint oda nyúlok, és akkor szépen behúzom, és kiveszem a tűt, és elsimítom ezt a részt, ne látszódjon, hogy hol nyúltam be. Úgy, és akkor kész is van a napocska. Még annyi trükköt követtem el, hogy ugye egymás mögött vannak a sugarak, viszont úgy igazítottam, amikor így kihúztam, ugye az előző videóban mondtam, hogy érdemes megigazítani, vagy esetleg a horgoló tűvel így húzigálni rajta egyet. Kézzel is lehet, én így csináltam most. Mivel elég lazán horgoltunk, így szépen tartja magát, és annyit tettem, hogy így elcsúsztatva igazítom meg, mint hogyha így csipegetném őt, és akkor jobban látszik az is, hogy kétféle színnel dolgoztunk, nekem nagyon tetszik így is. Egy picit ezt szorosabban horgoltam, de itt látszik a különbség, hogy ez mennyivel jobban pöndörödik fel. Mondjuk bevallom, ezzel egy picit már a kislányom játszott, úgyhogy azért is illeszkedik máshogy, mert már ölelgette. De ezt viszont meg egész biztos, hogy jobban meg fogja tartani, mert azt sokkal lazábban horgoltam. Hát ez volt a tesztelés most, ez is volt a tesztelés most a napocskával. Nem, szerintem mindegyik gyönyörű szép, úgyhogy ez az én napocska jelem nektek, fogadjátok szeretettel, remélem, hogy örömmel fogjátok készíteni. Találkozunk máskor is, sziasztok!